Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. Ha azt mondom kreatív ökoszisztéma, akkor a legtöbb embernek kapásból az Apple ugrik be. De mi van akkor, hogyha te éppen a Windows szabadságát, a végtelen testszabhatóságot és a nyers erőt szereted, mégis vágysz arra a prémium, zökkenőmentes átjárhatóságra, amit a Cupertino-jak kínálnak. Sokáig a PC-s világban az ember kénytelen volt összeollózni a setupját, a monitor innen, a gép onnan, a kiegészítők meg amonnan jöttek. Nos, ennek a korszaknak vége. Az Asus a ProArt szériával felépítette a Windows tartalomgyártók legkomolyabb, tetőtől talpig egységes ökoszisztémáját. Ebben a videóban pedig megnézem, hogyan emeli a workflow-ot egy teljesen új szintre ez a környezet a stúdiótól egészen a legvadabb külső helyszínekig. Minden kreatív, komoly munkafolyamat a stúdióban az asztalodnál kezdődik. Legyen fotós, 3D tervező, építész vagy éppen videóvágó, kell egy stabil bázis. Egy olyan ProArt asztali gép vagy csúcskategóriás laptop, ami meg sem rezdül, hogyha ráeresztesz egy 8K-s rendelést, vagy éppen egy komplex, több száz rétegből álló Photoshop projektet. De az igazi varázslat nem csak abban van, hogy mit duruzsol a gépházban. Az ökoszisztéma lényege, hogy a perifériák és a kiegészítők nem különálló entitások, hanem egymással szorosan kommunikáló, azonos tervezési filozófiát követő eszközök. Nézzük meg, mi veszi körül ezt a brutális erőt, mert a termékoldalon ugyan minden száraz adatot megtaláltok, de a gyakorlatban látni az igazi élmény ezeket. Kezdjük a legfontosabbal, ami nélkül egy kreatív szakember vakon repül. Ez az Asus ProArt PA24 UHD monitor. Ha professzionális szinten foglalkozol vizuális tartalommal, a színpontosság nem marketing duma, hanem megélhetési kérdés. Ez a kijelző gyárilag kalibrált, elképesztő színlefedettséggel bír, így amit te látsz vágás vagy fényezés közben, az pontosan úgy fog megjelenni a mozikban, a tévékben vagy éppen az ügyfél prémium kijelzőjén is. Tűres textúrák, mély kontrasztok és olyan részletgazdagság, ami mellett a pixel vadászat szinte hobbi lesz. Nincs többé meglepetés a nyomdában az exportálás után, ez a monitor a szemednek a meghosszabbítása. Ahhoz persze, hogy egy monitor látható legyen és a tartalmat irányítani lehessen, kellenek a megfelelő célszerszámok is. A ProArt billentyűzet és a ProArt egér nem a gamereknek készült, hiszen itt nincsenek felesleges bazári fények. Itt a letisztultság, az ergonómia és a milliméterpontos navigáció dominál. Az anyaghasználatok zseniális, ezen a tapintásuk prémium, a gombok nyomásérzete pedig pont annyira feszes, hogy órák után se fáradjon el a kezed. Ráadásul úgy lettek tervezve, hogy a legnépszerűbb kreatív szoftverekkel, mint az Adobe Premiere, a Photoshop vagy éppen a DaVinci Resolve azonnal együttműködjenek, lerövidítve a másodperceket a bonyolult shortcutok kiváltásával. A modern tartalomgyártás legnagyobb ellensége pedig a várakozás. Ez küszöböli ki az Asus ProArt PRT BE5000, ami egy elképesztő teljesítményű Wi-Fi 7-es router. Elfelejtetted a laggoló hálózati meghajtókat, a gigabites, nyers RAW fájlok és a 4K-s streamek másodpercek alatt repülnek át a stúdió hálózatán, vagy éppen fel a felhőbe. És mi van, hogy az adatoknak fizikailag is veled kell jönniük? Itt lép képbe a ProArt külső SSD, ami nem egy sima törékeny meghajtó, bírja a terep kiképzését, miközben olyan írási és olvasási sebességgel biztosít, hogy közvetlenül róla zökkenőmentesen vághatsz anélkül, hogy a belső tárhelyedet terhelnéd. De az alkotás persze nem ér véget a stúdió falai között. Mi történik, ha éppen elindulsz egy kalandra? Fotósként ott kell lenned a helyszínen, tervezőként az ügyfélnek az irodájában kell prezentálnod, vagy videósként forgatás szünetben kell ellenőrizned a vágóképeket. Ilyenkor jön el az ökoszisztéma igazi ereje. Nem kell dögnehéz laptopot cipelned töltőtéglákkal együtt, egyszerűen felkapod a ProArt PZ14 tablet laptop hibridet, zsebre vágod a ProArt külső SSD-t és indulsz is a dolgodra, megérkezel az ügyfélhez, kiteszed az asztalra, és egy olyan professzionális célszerszám van a kezedben, ami azonnal tiszteletet fog parancsolni. De beszéljünk végre részletesen erről a hibrid masináról, mert a ProArt PZ14 az iPad Pro valóban komolyan vehető Windowsos kihívója. Hogy miért? Mert a legtöbb tablet megáll ott, hogy jó rajtuk tartalmat fogyasztani, vagy éppen rajzolgatni. A PZ14 viszont egy teljes értékű, kompromisszummentes Windowsos munkaállomás tablet formájában. Ultravékony, pillekönnyű, de a magnézium-alumínium ötvözetnek köszönhetően elképesztően masszív, amikor lecsatolod a mágneses billentyűzetet és a kezedbe veszed, mint egy digitális vázlattömböt, az az igazi pro élmény, ami mögött valódi produktivitás áll. A gép lelke az új generációs Qualcomm processzor, ami szó szerint forradalmasítja a Windows
Windowsos tabletek piacát. A Snapdragon X2 Elite elképesztő számítási kapacitást hoz el úgy, hogy közben alig fogyaszt energiát. Ehhez jön még a lenyűgöző 14 incses 2,8K felbontású 144 Hz-es OLED kijelző, ami a ProArt védjegyének számító színpontossággal dolgozik. Nem csak gondolkodik, dolgozik is. A feketék valóban feketék, a színek ragyognak, a kontraszt pedig zseniális. Fotósként vagy grafikusként ezen a kijelzőn dolgozni szabadban is tiszta élvezet. Ráadásul az energiatakarékos Qualcomm chip miatt a gép szinte egyáltalán nem melegszik, nincs idegesítő ventilátorzaj, cserébe pofátlanul sokáig bírja egyetlen feltöltéssel. Ez a hibrid gép a reggeltől estig tartó pörgős terepmunkára lett optimalizálva, elfelejtetett azt a gyomorgörcsöt, hogy hol találsz konnektort a kávézóban vagy a forgatási helyszínen. Simán akkumulátorral vághatsz rajta 4K-s anyagokat Premiere Pro-ban, vagy retusálhatsz órákon át, anélkül, hogy a gép belassulna. Amikor pedig összekötöd a ProArt külső SSD-vel, egy olyan mobil stúdiót kapsz, ami kapacitásban és sebességben is felveszi a versenyt az asztali munkaállomásokkal. A nap végén pedig, amikor visszatérsz a stúdióba, a PZ14-et rákötöd a nagy PA27 USD monitorra, és a projektet zökkenőmentesen folytatod ott, ahol a terepen abba hagytad. Ez az igazi ökoszisztéma élmény. Összegezve persze elmondható, hogy egyrészt nem olcsó az egész ProArt széria, másrészt pedig, hogy Windowson alkotóknak ma már nem feltétlenül kell irigykedniük senkire. Az Asus ProArt egy olyan komplett, prémium és átjárható rendszert ad a kezünkbe, ami kiszolgálja minden kreatív vágyunkat, és a legjobb rész még csak most jön. Ha átjött a ProArt életérzés, vagy egyszerűen csak te is a Windowson alkotsz, akkor a ProArt Masters Talks keretein belül most különböző oktatóanyagok érhetőek el kreatív szakemberektől. Vannak ingyenes videós kurzusok, és vannak olyanok, amikhez ProArt termékvásárlása, regisztrálása szükséges. Ez egy zseniális lehetőség, hogy ne csak a hardware, de a tudásod is abszolút ProArt legyen, vagy éppen Pro, ahogy vesszük. A linket pedig megtaláljátok lent a leírásban. Ti egyébként milyen eszközzel újítanátok be a legszívesebben a setupotokba? Írjatok meg kommentben, illetve köszönöm a figyelmet, ne felejtsetek el nyomni egy lájkot az algoritmus miatt, és találkozunk a következő videóban is, pláne, hogy követtek a különböző közösségi oldalakon. Szép napot, sziasztok!